Ezután is köszönjük szépen Lipai Mariannának, hogy eljött hozzánk, mert hogy ő ugye halljuk a hangodat nap, mint nap Nyíregyházán, de most már igazából Budapesten élsz. Tehát több időt töltesz Budapesten, úgyhogy nem olyan egyszerű megszervezni ezt a találkozót, illetve ezt a beszélgetést. És hát itt van ez a napló, amiről azt gondolom nagyon sokat beszéltünk már, illetve hát beszéltek már, meg látható az interneten is, rengetegen lájkolták tulajdonképpen az oldaladat. Ugye életkedv, életed naplója, ez a címe, és minden hétre írtál egy kis idézetet, vagy ilyen útravalót tulajdonképpen? Hát tulajdonképpen igen, egy útravalót, de abban a naplóban egyébként, mert ugye az tavaly jelent meg erre az évre, 2014-re, és abban azért még azért csak heti elosztásban van egyetlen egy életkedv gondolat, mert ugye én nemrég kezdtem ezt az egész életkedv mozgalmat vagy küldetést, és akkor még nem volt olyan sok, hogy ilyen egész évre való és minden napra összejöjjön egy. De majd most a 2015-ösben az egy ilyen kibővített példány lesz már, amiben lesz majd, hát egy ilyen kvázi kicsit füveskönyv jellegű lesz a hátsó része, az eleje pedig egy naptár lesz, úgyhogy remélem, hogy azt is majd ilyen nagy szeretettel fogják lapozgatni, és majd viszik magukkal az emberek, mint ahogy most ezt is itt idén. Gondolom, hogy vissza tudsz emlékezni, tehát a kérdést nem így indítom, hogy vissza tudsz emlékezni arra a pillanatra, amikor itt az első ilyen gondolat megszületett, vagy egyáltalán az a gondolat, hogy ez több lesz, mint egy puszta pozitív megerősítése a saját életednek. Most a napló, vagy maga ez az életkedv? Tulajdonképpen ez az életkedv, ugye, amit először a Facebookon láttak nagyon igen. sokan, és először nyilván az ismerőseid kezdték olvasgatni, akik ismertek, tudták, hogy mi mentél keresztül, és utána egyre többen lettek. Igen, és egyre többen vagyunk, és úgy szoktam őket hívni, de hát azt hiszem meg is állja a helyét, hogy életkedvelők, mert valaki még nem az, de szeretné megkedvelni az életet, csak még valami miatt nem nagyon megy neki, na én ebben próbálok megsegíteni. Nekem se volt mindig olyan könnyű, tehát én sem mosolyogtam mindig, tehát azért ez a 2010. szeptember 7-e, ugye ez egy meghatározó dátum az én életemben, amikor Dominikát elveszítettem, de utána mégis volt bennem egy olyan érzés, hogy engem túl kell ezt élnem. Tehát, hogy én éreztem magam, hogy egy egészséges nő vagyok, akinek mennie kell tovább a saját útján. Na most nagyon sok ilyen hullámvölgyek, föl-le, de hát ez ismerős, azt gondolom mindenkinek a saját problémájában, hogy hol jobb kedve van, hol rosszabb. Nekem is így volt ez, ráadásul sokáig nem találtam munkát, ugye, amikor fölköltöztem Budapestre, és nagyon szerettem írni. Mindig nagyon szerettem írni, és egyszer csak így jött ez, hogy hát mi lenne, ha kiírnám magamból, és igazából egy bloggal indult ez az életkedv, de utána a blog meg átment, ugye jött ez a közösségi oldal őrület, és mindenki mondta, hogy de kell, legyél ott, és legyen életkedv rajongói oldal, és mondtam, hogy ajajajaj, én nekem nem akarom, tehát nekem ne legyenek rajongóim. Tehát én nem, nekem nincs szükségem rajongókra, tehát ne értem rajongjanak, hanem kedveljék az életet. És én erre szeretném őket rávezetni, hogy az életben olyan sok szép dolog van, ami mellett elmegyünk igazából. És hogy tényleg a mostnak kell élni. Tehát lehet, hogy sokan azt mondják, hogy blabla, ez szöveg. Ez nem szöveg. Nagyon sokan a mai világban, én legalábbis azt tapasztalom, nagyon sok emberrel találkozok, nagyon sokan írnak nekem levelet. És a legnagyobb és a legáltalánosabb probléma a lelkiismeret furdalás. Az, hogy cipeled magadba az, hogy mit nem tettél meg. Mert mondjuk valakit elveszítettél, egy balesetben elveszítetted, vagy éppen beteg volt. Tehát mindig tolunk mindent. Toljuk azt, hogy majd felhívom, majd fogom neki mondani, hogy szeretem, majd viszek neki virágot. Tehát nincs majd. Tehát egyszer is mindenkorra tudomásul kell venni, most van. Tehát, hogy én olyan boldog voltam most is, amikor megláttam Makát, régen láttam már az igazság, és nekem jól esett őt megdicsérni, mert tényleg évek hosszú sor óta nem találkoztunk személyesen, a közösségi oldalon tartjuk a kapcsolatot, de jó volt őt megdicsérni, hát most dicsérjen meg. Tehát, hogy erre is nagyon oda kell figyelni, hogy az emberi érzéseket, azokat most kell kinyilvánítani, mert nem biztos, hogy lesz holnap. De mennyire nem természetes ez, nem most Magyarországon, már bocsánat, hogy ezt mondom, hogy az emberek a hibákat azonnal észreveszik, de ha valami pozitívum van, vagy valami jó dolog történik, akkor az vagy természetes, vagy akkor inkább nem is mondanak semmit. Így van, de alapjában véve, hogyha megfigyeled azokat az embereket, akik csak keresik a problémát, vagy kötözködnek, vagy kritizálnak, azok nem is boldogok. Tehát sokkal boldogabbak lehetünk akkor, hogyha tudunk dicsérni. Ez kellett egy ilyen trauma, amíg az ember átértékeli az életét, hogy minden apróságnak örülni tudjon, hogy így, ahogy most mondod, hogy éljen a mának? Szerintem mindenki életében történik valami, ami által egy kicsit
nem is tudom, kicsit megváltozik az élete, vagy kicsit másképp átértékeled, igen, az életet, vagy kicsit eljutunk az égiekhez, vagy az univerzumhoz, vagy az Istenhez. Tehát, hogy most én Istenről beszélek, mert én hiszek Istenbe, hiszek az égiekbe. Engem ő érintett meg. De meg kellett ehhez történnie sajnos ennek a tragédiának, azt gondolom. És azt is hiszem és vallom, hogy mindannyian, te is, Laci, Maka, tehát én is egy küldetéssel jöttünk a Földre, tehát te tanítasz nekem valamit, én tanítok nektek valamit. Tehát tanítók és tanulók vagyunk, mind a két titulust betöltjük. Úgyhogy azt gondolom, meg kell élnünk ilyen dolgokat. Ez olyan érdekes, pont mielőtt jöttem, meg 10 perccel olvastam azt, hogy amikor ugye a legnagyobb nehézségben vagy, akkor megkérdezed, hogy miért kaptad ezt, de hogy a Teremtő az mindig előtted van, és ő már tudja, hogy miért vagy egy nehézségben, mert egy sokkal jobb dolgot készít elő neked ezáltal. Hát ezt te tényleg személyesen élted meg. Én arra is emlékszem, amikor azt mondtad, hogy igen, most kell megdicsérni a gyerekedet, most kell vele leülni kártyázni, és most kell vele legúzni, nem holnap, mert most nem érek rá, mert valóban nem lehet tudni azt, hogy mi lesz holnap. És egy másik gondolat jutott még eszembe erről, hogy igen, az emberek mindig kritizálnak, mindig azt mondják el, hogy mi a rossz, és nehezen is lehet az ilyen embereket szeretni, de a másik tanítás szerintem az, hogy pont azt kell szeretni, aki nem szerethető. Tehát azoknak van a legnagyobb szüksége arra, hogy megkapják azt a szeretetet, mert hogyha nem kapsz, ugye akkor elég nehéz kilábalni egy ilyen gödörből. Tehát én azt hiszem, hogy akik elolvassák a te írásaidat, és esetleg nincs, aki megölelje őket, nincs, akinek elmondják a bújukat, bajukat, vagy az örömüket, azért mégis egyfajta családhoz tartoznak. Hányan vannak most szám szerint ezek az életkedvelők? 5600-an, igen, számított sokan, és novembertől ennyi... vagyunk a közösségi oldalon. Számítottál erre, hogy ennyi követő lesz tulajdonképpen? Nem. Mert innentől kezdve ez felelősség is, hiszen te befolyásolod az ő mindennapjaikat. Az, és én egyetlen egy dologra vagyok egyébként nagyon büszke, és az ember legyen büszke magára, azért ez is hozzátartozik ahhoz, hogy te jól érezd magad a bőrödbe, és ez nem ilyen önzős, vagy nagyképűség, beképzeltség, igen, ezt akartam mondani, köszönöm. Én nagyon büszke vagyok arra, hogy amióta elindult a közösségi oldalon az életkedv oldal, azóta kvázi minden nap a saját gondolataimat osztom meg. Tehát nem a Müller Péter, és nem innen-onnan csipegetek, szedek, keresek képet, hanem hajnalban, amikor egyébként rádiózok, van úgy, hogy híreket szerkesztek, és abba hagyom a hírszerkesztést gyorsan, mert akkor jön pont egy nagyon jó gondolat arra a napra. Most ezt ugye sokan beazonosítják az én érzelmi világommal, uh-huh. hogy lehet, hogy pont mindig azt írom ki, ami bennem van. Van ilyen, de nem mindig. Uh-huh. Ezzel kapcsolatban most már annyira kuszák lettek itt a gondolataim, hogy most a fogalmam sincs, hogy mit is szerettem volna mondani. Igen, pontosan az időt, tehát nagyon sokan írnak neked, és ez egy nagy felelősség, gondolom, hogy sokan várnak személyes választ is, esetleg leírják a problémáikat. Nem gondolkodtál azon, mondjuk, mert ilyenkor az ember elkezd ugye tovább olvasni, tanulni, hogy esetleg az e fajta ismereteid elmélyíts, nem tudom, pszichológiát tanulj, vagy bármi mást, ami még gazdagabbá tesz, vagy jobban felvértez arra, hogy valóban jó dolg, tehát hogy igazából korrektül tudj minden egyes kérdezőnek válaszolni. Jogos a kérdés, de nem gondolkodtam rajta, és nem is vonz ez a terület, az, hogy most mondjuk akár én dr. Lippai Mariannal legyek, tehát én egyszerűen tényleg egy megtapasztalásból tudok valakinek segíteni. Soha nem mondom senkinek, hogy A vagy B, hanem tényleg csak, amit én itt belülről érzek, vagy gondolok, de tényleg egyfajta kapaszkodó vagyok az embereknek, és erre jó az életkedvelő adások, ugye most már azért országban nagyon sok helyre jutottam, és jutok is folyamatosan, ahol viszont nagyon sok elkeseredett és megkeseredett ember van. De azért vannak olyanok is, akik boldogok, akik életkedvel vannak tele, és még jobban szeretnék ezt, hogyha kapnának ott egy megerősítést, és azért ez helyek közel sikerül, és úgyhogy... Ha már ezt említetted... És ott vannak személyes konzultációk a végén, tehát... Bocsánat, ha már ezt említetted, Nyíregyházán lesz ilyen előadás a közeljövőben? Nyíregyházán a kettő is volt, igen, kettő is volt, de hát
ettől nem kizárt az, hogy ne lehessen még, úgyhogy én nagyon szívesen és örömmel jövök mindig Nyíregyházára, hiszen azért ez a szülővárosom, és nagyon szeretem. Még egy dolog, bár lehet, hogy ez ehhez kevés tényleg az idő, hogy erre válaszolj. Amikor látom Dominika képeit, és ugye nagyon gyakran megosztod azokat a képeket, amikor eszedbe jut, vagy bármi kapcsán előjönnek az érzések, akkor soha nem tudom eldönteni, hogy ott van még, tehát, hogy elengedted, amiről annyit beszélünk ma a világban, vagy egyáltalán nem is kell elengedni azt, akit szeretünk, hanem együtt kell élni azzal a tudattal, hogy valahol máshol van. Annyira köszönöm ezt a kérdést. Megmondom mi, és megpróbálok nagyon gyorsan válaszolni rá. Köszönöm, mert azért engem nem csak szeretet ér azért a közösségi oldalon, hanem az 5600 emberből kettőtől kapok egy kritikát arra, és ír nekem levelet, hogy szálljak már le most már a gyerekemről, és hogy már megint megosztottam a fényképet, és stb. És én rég nem foglalkozok már azzal, hogy ki mit mond. De én azt gondolom, hogy attól, hogy időközönként megosztok egy fotót, az nem azt jelenti, hogy nem engedtem el. De azt gondolom, akkor nem így néznék ki. Vagy akkor nem tudnék segíteni az embereken, ha én nagyon össze lennék szakadva lelkileg is. Nem gondolom viszont, nekem ő volt a gyermekem, még mindig jelenleg ő a gyermekem. Remélem, hogy a Jóisten megadja, hogy lesz egy élő kisbabám is majd itt a kezembe, de addig, Uram, bocsá, hadd engedjem már meg magamnak, hogy büszke vagyok rá még így is, hogy már nincs a Földön velünk, úgyhogy időközönként azért szeretném megosztani a fotóját, mert én nem tudok más nyaralós képeket föltenni, mint látom sok édesanyja megteszi, vagy kirakja a gyereket, mert mindenki büszke rá, tegyék ki, akkor én is szeretném. És attól én őt elengedtem, és most azt gondolom, hogy jó helyen van. Bár mellettem lenne a legjobb helyen, de hát el kell fogadnunk, amit a sorsod. Köszönöm, hogy itt lehettem. Mi is nagyon köszönjük, és akkor én így a nagy plénum előtt mondom, hogy gyönyörű vagy, és minden egyes képen, és így élőben is, és a televízió képernyőjén keresztül. Csak hogy egy kis életkedvet visszasugározunk. Köszönöm, kedvesek vagytok, köszönöm.